Sziasztok, én meg a 99 vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóval, ami nem lesz más, mint egy horgászós videó. Mindjárt el is mondom, hogy milyen. Először is nagyon sok boldog karácsony mindenkinek. Na, kinyögtem. És igen. Na, hát most nekem is jó a karácsony, most 25-e van. Tegnap nem volt videó, ezért elnézést, mert megígértem, szóval ez egy kicsit hülyeség volt, na mindegy. Na, és akkor itt vagyunk, itt horgászom, minden. Itt az új kis botom, ezt ma kaptam a Jézuskától, mamáméktól. Igen, és nem tudom, hogy meddig maradunk itt, mert ez nagyon szar víz. Nem tudom, hogy pont ez a rész, ami legszarabb. Itt vagyunk, nem tudom, hogy felismerje valaki, aki békésen nézi. Amúgy ez az élővíz csatorna, annyit elmondanak. Na mindegy, és most megmetekerem, be vagyok akadva.